Na! Akkor nézzük meg ezt a Horror Tycoont, jöhet? Soha nem játszottam még ilyesmi játékkal, főleg nem streamben, úgyhogy ez mindenképpen egy érdekes dolog lesz. Azt írja egész pontosan a játék, hogy a Tycoon per Tower Defense Hybrid, where you are in charge of building the haunted house of your nightmares and scare your guests to death before they can reach the exit. Szóval az a lényeg, hogy építenünk kell egy horror házat, ami annyira félelmetes, hogy meghalnak az emberek. Tehát ilyen vévekbe fognak jönni a látogatók, és az lényeg, hogy annyira félelmetes játékot kell, vagy játékot, szobákat kell csinálni, hogy beszarjanak. A Tesco, köszi szépen a csírt. Tomi, köszi a 18 hónapot. Mérges Cica a 33 hónapot. Nagyon köszi. Agresszor. Garelász. Mrs. Blatsnitsky. Nagyon szépen köszi. Na! Azt írja a játék, hogy óvatosan azokkal, akik érzékenyek a villódzó fényekre, mert lesznek benne. Na! Szóval a játék címe Horror Tycoon. Baszki, mi a hangos. Nektek is hangos? Nekem nagyon. Kicsit lejjebb veszem. Oké. Okay. Tehát Hun, köszi szépen a subgifteket. Picit hangos. Ja, lejjebb vettem nektek. 1040p az jó. Vertical Sync on. Jó. Epic, epic, epic. Minden epic. Field of view. 120. Alapból. Jó. Na. New game. Well, let's get to it now, shall we? Na, ez az ügyvéd beszél most. Oh yeah, I'll be handling the last will and testament of your father. Upon your father's death, he's left. Meghalt a fater, és a végrendeletét olvassa fel. Oh, and also, he's left you a few unique items we need to discuss. With all of the inheritance, you'll also receive a bloodline contract. Now, this bloodline contract is more of a formality, but it has been around, just like the law firm, for centuries. Bloodline contract? Neville back in October of 1666. Igen? Stated in the agreement, which you're gonna see shortly, you are required to obtain human souls in any way possible. Jaj, kurva régen! Szövetséget kötött az ördöggel valami ősünk, és azért kell embereknek a lelkeit felajánlanunk gyakorlatilag. Before you go, I should also mention that a failure to meet the required souls will result in the immediate end of your existence. Ha nem sikerül teljesíteni a cuccokat, tehát nem sikerül elég lelket összegyűjtenünk, akkor vége van. Oké. Bloodline agreement. Ezt miért kell nekem elfogadni? Oké! Okay. Jani! Aláírtuk a szerződést. Aha. Breaking news at this hour. Authorities believe they have found the Horror Tycoon killer, better known as the HTK killer. They're telling us that the suspect is a film... Welcome to the horror! Igen? This is construction menu and it allows you to place walls, floors, doors. Hát itt tudunk építeni. Very nice. Pardon? Arrébb tudom nektek a kamerát. Our sources are confirming that the suspect is now deceased and was found surrounded by evidence that dates back almost 40 years. Ide lerakom magam Igen. Így is kitakar. Basszus, nem engedi. Átrakom magam ide. This is the scare menu. Hol? Az melyik? Miért nem mutatja meg? Allows you to place scare attractions and to scare your guests. When placing the blue sphere is the trigger zone that guests must pass over to activate the trap. Jó. Értem eddig. Ez a dekor menu. Ezzel lehet dekorálni, when placing the blue sphere
is the trigger zone. Igen. Oké. Okay. Szóval a dekorációval tudunk rémiszteni valamiféle csapdákkal. Tudunk rémiszteni. Nem figyeltem annyira, igen. Jaj, itt vannak előre elkészített szobák, tehát nem muszáj nekünk létrehozni. Aha, viszont ezek drágák. Oké. Okay. Special effekteket tudunk létrehozni. Oké, okay, és az egészre van most kezdőtőkénk 10.000 dollár. De vettük már közben, elindult a visszaszámlálás, szopadtok. Akkor restart level. Nem, hát ne. Fatál. Shit. Pillanat, srácok. De hát már megy az idő, basszus, még olvasom a tutoriát, hogy mit hogy kell csinálni. Ez most amúgy szemétség volt. Nem baj. Nyugi. Megint meg kell hallgatni a ügyvédet? Csak nem. Szóval 10.000 dollárra kezdünk. Gyorsan leírom a szerződést. Jó, itt leszek. Breaking news at this hour. Itt vagyok. Authorities believe they have found the horror tycoon killer. Oké, na. Szóval tudunk csinálni falakat. Tudunk csinálni. Aha. Just a room with debris. This room can be used to block gas from entering certain areas. Jó. Faszki. És ez most miért időre megy? Jó, kezdjük a falakkal. Aha. The investigation is ongoing and the total number of Várjátok. Is still unclear at this time. És köszönöm rá, hogy tudom, ha itt tudom forgatni. Igen. Hogy tudom, várjátok, az irányítást próbálom felfedezni. Mi lenne, hogyha itt lenne egy folyosó? Nem, még nem jön a wave, nyugi. Itt lenne egy folyosó, ahogy bejönnek, rögtön. Hát mert ne egy térre nézzenek, nem? Vagy legyen így? Várjátok. Nekem idő kell, játék! Állj meg! Meg lehet állítani az időt. Nem szóltam. Miért bántasz játék? Csak nem... Esküszöm nektek, hogy rá fogok jönni az irányításra. Adjatok egy pár percet, és rájövök. Na! Ezt le tudjuk bontani? Már nem. Én nem pont ide gondoltam ezt a falat. Végülis amúgy nem rossz ez, várjatok, még jó is lehet. Még jó is lehet. Na, tervezzük el, most áll az idő. Construction, és ezt hogy lehet... Hogy lehet izélni? Leszedni. Nem lehet tudni. Szóval, szerintem az legyen... Itt fognak bejönni a vendégek. Szóval bejönnek a vendégek, és legyen, egy út legyen. Egy út legyen. Szóval az a lényeg, hogy szerintem itt ezt be kellene zárni. Tehát errefele ne jöjjenek. Vagy azt lehetne még csinálni, hogy erre elindul egy folyosó, és itt a végén valami félelmetes, de vissza kell fordulni. Szerintem az nem rossz ötlet, amúgy. Tehát azt csinálnánk, hogy mi volt az a notification? Jó. Jó. Pillanat. Ezt ide nem tudom lerakni? Hát dehogy. Mindent lerakok. Na! Az elején ne lássanak. Ne, jó lesz ez, várjatok. Igen, ezek még csak a falak. Én nem hiszem meg a... Az igen. A kurva életben hullák vannak. Pókháló. És ezek megnyílnak. Csöpögő kurva élet.
Ez mi? Barrel crash. When a guest enters this vicinity of this attraction, large metal barrels roll on cages and crash into metal fans. Aha. Jaj, várjatok, ne basszatok! Na várjatok egy kicsit. Most lehet majd tekerni, nyugi van srácok, ez a tervezési fázis. Nyugodjatok meg, megtervezzük a tökéletes cuccot. Szóval azt akartam mondani, hogy visszarakom magam közül, nem parsabban. Azt akartam mondani, hogy... Hát akkor ezek szerint úgy jönnek a vendégek, hogy lesznek fóbiáik. Mert látjátok, itt a fóbiákról beszél. Látjátok? Hemofóbia, latrofóbia. Nekrofóbia, homofóbia. Tehát akkor vannak különböző fóbiájú emberek, azokra kell hatni. Értem. Jó, hát én azt mondom nektek, hogy az elején azért mondjuk egy hullával ne indítsunk, mert azért az durva. De special effektet mondjuk rakhatunk. Tehát például ide szerintem rakhatnánk. Én szerintem itt van eleve a fény, az nagyon fontos. A fény az kurva fontos, hogy bejönnek. Várjatok? Már nézzem. Ha igen. Tehát a fény az kurva fontos. Ide rakunk egy fényt. Itt kezdődik. Ez a fény megvilágítja azt a falat. És akkor ezen belül pedig itt el fogunk helyezni valamit. Mi legyen az? Várjatok. Kell vér az mindenképp. Tehát a vér, az legyen itt egy vérfröccsenés már az elején. Már az elején itt a vér. Jó. Kell ide... Úristen, mennyi minden van. Kell egy ilyen. Hát ez mindenképp egy festmény. Minden horror játékban van egy festmény. Ez nagyon fontos. Bejönnek, azonnal a festményt lássák. Így, nagyon jó. Eddig nagyon jó. Pókháló kell. A pókháló az ide fog kelleni a falra. Hogy elmenjen a... Most hol van? Hova lett a pókháló? Nézed, már van ilyen jegyszedő. A jegyszedő az itt lesz, basszátok meg, pillanatok alatt, ahogy jönnek be, már összeszarják magukat a jegyszedőtől. Ugye? Mint a szar. Hát be fognak fosni ettől. Várjátok? Ide rakom a jegyszedőt. Középre egy kicsit. Ide rakunk egy piszoárt ennek a végére, ezt most mondom. Hogyha esetleg valaki rájön a húgyozás, még mielőtt bemegy. De a piszoárhoz csenesek leszünk, mert a piszoárhoz rakni fogunk egy ijesztést, méghozzá egy hordót. Tehát, hogyha valaki, igen, el akar jönni a budiba, ne tudjon csak úgy, simán. Ez tetszik. De nem jó, hogy a piszoár... útban van. Várjatok. Ide rakjuk a fény mellé a hordóval. A piszoárt egy kicsit... Oda... Ja, az jó, a piszoár az jó ott. Ne, ide fel fogunk lógatni egy hullát, elköltjük az összes pénzt, azért semmire nem maradt pénzünk, nem érdekel. Itt lesz egy hulla, ha valaki ide benéz a sarokba, hogy lógjon itt egy hulla, ez kurva jó. Azt nézd meg. Már most. Na most ide, a hullához mindenképpen kell valami még. Valami effekt. De basszus, hol van a füst? Itt a ground fog. 250 hulla kell hozzá. Nem tetszik ez nekem. Nem tetszik ez nekem. Egy overheadet ide a piszoárhoz rakunk viszont, hogy úgy érezzék, hogy minden a legnagyobb rendben van. És ide rakunk vért. Vért? Mit szóltok a vérhez? Ide kell még vér. Jó, eddig jó. Most azt nem tudom, hogy a fényt lehet állítani, hogy még stroboszkóp legyen? Ezt nem tudom. Hogy ez csak egy sima fény. Viszont abban a pillanatban piros fény lesz, srácok, piros fény lesz. Várjatok, piros. Ne szopassál már játék. Ez narancs. Piros. Hello. Na, így.
Piros fény, jó. Ez a lila fény, ez nem tetszik, ezt lecseréljük itt. Ez is piros fény lesz. Ú, de módi. Úristen, de félelmetes. Nagyon jó. Jó, ez már tetszik. Na most itt bejövünk, ez a Johnny. Ez nekem annyira nem tetszik itt, hogy szedi a jegyeket, nem? Olyan béna. Emellé kéne valami falacska. Hát nem tudok, egy fél fal. De egy ilyen gagyi fal, ez. Basszus, hát nem hiszem el, pont nem fér ide be. Így odafért. Most azt nem tudom, ez utólag nem lehet arrébb... Ez utólag miért nem tudom arrébb helyezni, eló? Ott van, de hogy nem lehet. Így, ide rakjuk. Jó. Ez jó, és itt egy nagyon szűk folyosó lesz. Na most itt az lesz, hogy... Ezt teljesen bekerítjük, ezt a csávót. Hogy ne legyen gond. Jó. Ott nem, nincs semmi, jó. Ezt elkezdjük. Minél szűkebb, annál jobb. Annál jobb. Remélem amúgy ki lehet próbálni FPS-be, hogy milyen. Azt nem is néztem, hogy lehet olyat. Na. Eddig megvan. Mennyi pénzt basztunk el? Sokat? Ez még csak az első rész. Na, itt leszűkítjük a helyet. Azt fogjuk csinálni, hogy... Várjatok. Blank plywoodból... Mik vannak még itt? Ez egy oszlop. Ez kell ide. Egy oszlopot fogunk ide rakni, ami szűkíti a kört. Ami erre fele fog nézni. Vagyis így. Jó, várjátok, hogy nézem. Ez jó eddig. Jó, és akkor most csinálni fogunk egy olyat, hogy itt egy fal, ezt a falat közül, ez kurva jó lesz. Már látom. Így. És ide fogunk rakni, már láttam itt, az előbb kinéztem. Ide fogunk rakni a földre. Hol van? Hol van? Itt! Snake Skin Hallway. Holy shit. Ja, hogy ez egy ilyen? Azt hittem ez elfér ide. Ez így nem jó, ez így nem jó. Akkor itt le fog szűkülni a folyosó, várjatok. Nem baj, jó lesz. Leszűkítjük a folyosót. Pász meg. Túl sok pénzt kurtunk már el, mi? Ezt meg be kéne fe... Ez így nem jó, mert itt van egy lyuk. Hagyjuk ott az... Nézd már milyen para. Hát mekkora para? Már most para. Az ott kell átmenni a kígyók között. Jó. És innen pedig be fogunk csatlakozni. A helyi kihasználás nem jó, tetszik nekem amúgy. De nem rossz ez. Ide mindenképpen kell még dekor. Tehát vér, végig vér legyen. Tehát az egyértelmű. Vér, még vér. Vér. És kell még ide egy összetört kabinet. Mindenképp a sarokba. Meg egy broken chair. Nem, az nem kell ide. Az ide kell. Ennek a végére, hogy ez mi, ez epikus lesz itt. Broken chair. Láncok. Itt viszont aki itt jön, annak legyen lánc. Én azt mondom, legyen lánc. Láncok. És ide kell még fény. Srácok, ez akkora chill, hogy beszarok ez a game. Kell fény. És ez ilyen padló? Megvilágítás? Ez epic. Várjátok, ezt ide fogjuk rakni. Úgy fogjuk csinálni. Így. A láncokat fogja világítani pirossal. Mood. Adja a mood, adja. Ez itt nagyon, ez a fal, ez nagyon szar. Ide kell még valami, srácok, ez nem jó az a fal. Ide kellenek még valami undorító dolgok, valami ilyen retkes szarok. Valami, a falra kell valami.
Ez a szobor, ez nem tetszik, ez nagyon nem illik ide. Ez se tetszik. Hűtő se tetszik. Legyen még kép, legyen egy ilyen elhagyatott házkép. Ez annyira nem para. Legyen itt is lánc. Ezt, hogy el lehet adni azokat. Nem adunk el semmit. Összes pénzt elköltjük, nincsen gond. Legyen itt is ez a lánc. Jó, ezt a izét meg átmozgatjuk a képet. Nem tetszik, hogy itt van. Át fogjuk mozgatni ezt a képet ide. Erre a falra. Jó. Ott van vér. Csillár! Nagyon jó a csillár. A következő szobába jöhet is a csillár ide. Jó. És csillár kanapé. Szobor. Aki esetleg nem bírná a szobrokat. Itt lesz a izé kanapé mellett. Hamarosan már mindent el fogunk húrni. Miért kéne eladjunk bármit is, mondom, ez nem kell, egyáltalán nem kell. Azt nézem, hogy kellene még valami, mert ez eddig nagyon kevés, édes kevés. Milyen félelmetes cuccok vannak még? Hulla, logo, hulla, a lábak. Ezek ilyen lábak, lógnak a plafonról a lábak. Az kell ide. Csinálunk ide egy elágazás. Kéne? Nem tudom, hogy működik az AI. Az a baj, hogy most bejönnek ide, és most valaki el fog menni itt vajon jobbra. Megijedni, és aztán visszajön. Nem tudom, mennyire lehet így átvenni, ez jó kérdés. Minden esetre nem baj. Jó, azt mondjuk, csinálunk elágazást. Mit szóltok hozzá? Csinálunk ajtókat. Egy ajtó így. Két ajtó lesz. Egy ajtó erre. Egy ajtó erre. És ide bevezetjük az embereket. Mindjárt csinálunk temetőt is, nyugi. Ide. Ebbe a szobába mit kéne? Ebbe a szobába rakhatnánk izét. Hullát. Ide rakunk egy hullát. Ennek a végébe rakunk egy hullát, és rakunk ide neki egy overhead lightot, hogy megvilágítsuk. Meg kurva sok vért. Jó. Minden tiszta vér lesz. Jó. Még több hullát? Azt mondjátok? Jó, rakjuk, mert nem olyan drága, mi? 250 dollár, lófasz. Legyen több hullám. Rakjuk ide előrébb is, hogy rögtön észrevegyék, hogy itt hulla dolog van. Még több vér. Még több vér. Kell egy szék ide, az mindenképp kell. Összetört szék. Összetört kabinet. Az itt lesz ennek a végén. Ez a szoba tiszta vér lesz. Ez a lényeg. Ezt a nagy vért, ezt meg ide rakom. Várjatok? Ez ide kéne. Jó, várjatok. Na most itt befejezem a falakat. Milyen kipróbáljuk, most már majdnem ott vagyunk. Várjatok, jó. Majd nézem csak, most kilépünk ebből a módból. Hogy is kell azt? Vagy el? Kezd jó lenni! Kár, hogy ez nem ilyen stroboszkóp. Jobban adná.
Mi kell fény. Ez igazság. Ide. Így. Ide pedig a padlóra fogunk rakni egy fényt. Így. És ide fogunk rakni. Ez hogy néz ki? Ah, ez így néz ki. Az az igazság, hogy azt kéne csináljuk, nagyon sok pénzt elköltöttünk már, de azt kéne csinálni, hogy ezt lezárjuk, és itt elindítani még egy folyosót, és így, nem? Legyen rosszín a fény, jó, ezt nem lesz, ezt megoldjuk. Egy piros. Itt viszont lehet egy kicsit ilyen kékesebb, itt most más hangulatot fogunk adni. Bezárom a falat, mindenképpen. Várjatok, már zárom is be. Ja, fordítva. Jó, tudom, hogy ráraktam a szoborra, de ez most mindegy. A szobrot arrébb mozdítjuk. A gargoylt. Igen, így. Mondjuk, most ez tök mindegy isten igazából, hogy hova. Ez amúgy valamilyen fóbiát előidéz a gargoylt, nem mi? Csak pénz foglal. Az csak kibaszott izé dekoráció. Nem tudom most rákattintani. Gargoyle? Ezt el tudom adni? Refund half of the... A kurva életben. Szóval felét tudjuk csak visszaszerezni. Na várjátok, ezt... Most refundolom, ez most nem kell nekünk amúgy. Azt mondjátok, hogy hova? A... Kanapé fölé egy kép. Az igaz, ide kell egy kép. Jó, már csinálom. Kanapé fölé egy kép. Hát, olyan túl sok választék nincs, úgyhogy marad ez az állatos kép. Belelóg, bassza meg. De itt jó. Ők itt jó. Jó. Na, az kéne, hogy, tehát akkor, ahogy itt bejönnek ebbe a szobába, kéne ide folyosó, mert nem szabadna, hogy kimenjenek még, Isten ments. Ezt itt lezárom. Egy sima fallal. Van az olcsóbb. Így. Isten igazából így. Ja. Látok? Úgy lesz majd, Még előbb ezt arrébb kell mozgassam. Most egyelőre, várjátok, egy fél fallal fogjuk lezárni. Nem tudom oda rakni. Mert mi van? Nem lehet ide rakni. Emiatt a izé miatt? Emiatt a föld lófasz miatt? Ne basszatok! Hát akkor nagyon egyszerű. Akkor így lesz. Ne! A föld miatt nem lehet. Ez gond amúgy, ez a tervezésben nem volt benne, hogy oda nem lehet rakni. Shit. Így viszont lehet. De miért? Fordítva lehet. Ez egy elég furcsa megoldás, mondjuk annyiban. Ide rakok egy ablakot, ezt most mondom, most már látom, hogy hogy lesz. Ide rakunk egy ablakot. És ez hogy néz ki? Ja, hogy ez egy ilyen... Aha, hogy arra ne menjenek emberek. Aha. Jó. Ide rakunk egy ablakot, és oda rakunk valami félelmetes dolgot. Na mit szóltok? Az lesz. Csinálunk ide egy ablakot, de ez ilyen gagyi, lehet, hogy a gagyi falat kellene használni. Most elbasztam megint sok pénzt. Belefér. Ezt ide tudjuk rakni? Nem. Ide tudjuk rakni. Azt akarom meg, ugye úgy nem tudnak kimenni, hát nem lehet, biztos, hogy nem.
ez az egész rész bele fog futni. Bele fog futni a izébe, a véres plafonba. Itt. Mondjuk így. Jó, hogy ez csak... nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó itt, ez nagyon jó. Folyik a falról is a vér, meg minden. Ez kurva jó itt. És én azt mondom nektek, hogy ebből, basszus, tudom, hogy nagyon drága, de én ebből még egyet... Nem. Ezek lógóhullák lesznek még itt pluszba. Tehát a véres... Aha, igen. A véres kezek után még lógóhulla, kettő. Vagyis így. Egy, kettő... Három. És most fejezzük be a falakat. Ez para lesz. Ez egy para house. Csak lehessen rakni. És engedi, hogy ilyen szűk legyen. Na hát erre kurva kíváncsi leszek. Túl lesz tolva a dolog? Mi lesz túl tolva? Dehogy van túl tolva. Nyugi. Mondjuk itt egy kicsit furán néz ki ez a fa. Nem baj. És figyeljetek, itt most, én azt mondom nektek, hogy ez most az első próba lesz, itt most annyi lesz, hogy itt ez ennyi. Tehát most nézzük meg, hogy ennyi ijesztgetés milyen eredménnyel van az emberek. Mit szóltok hozzá? Nézzük meg? Teszteljük le? Hát most ennyi azért csak elég. Csak most annyi, hogy még ide kell egy fény, ugye? Mert szerintem a... Várjatok? Mert szerintem itt nem nagyon van fény. Tehát, hogy értem én, hogy félelmetes, csak hogy nem nagyon van... Igen, nem nagyon van fény. Ide kellene valami fény. Csak kéne valami. Így, ide. Meg ide. Jó, padlófény! Az is igaz, az is volt. Nem baj. A padlófényt is arrébb fogom tudni mozgatni, mert azt majd berakjuk ide ebbe a sarokba. És ebbe a sarokba meg rakunk pókhálókat. Én azt akarni, de ez nem tudom, hogy működik, mert nem láttam. Meg egy gyűrött szőnyeg, hát ez kurva jó. Ilyen nagy ez a szőnyeg? Itt a végén lesz akkor. Gyűrött szőnyeg. És... pókháló kéne. Itt van. Spiderweb wall. De hol, ez hol történik? Nem látom, ti látjátok a... Nem látom, hogy hova rakja le. Nem látom. Váltok? Jó, hát ez a RGB fény, ez minden, csak nem félelmetes. Hello? Hello? Léci? Köszi. Lejövettem a fényerejét, hogy ne világítson annyira. Amúgy ez így ez a folyosó, hogy nagyon para, hogy benézel. Ez viszont valamilyen rózsaszín, nem piros. Ezt mindenképpen pirosítsuk már meg. Piros. És ennek se kell nagyon fényesek lennie, ez az. Ez az. Meg ezt a lilát, ezt itt megszüntetjük még. Sőt, én ezt beállítom sárgára. Legyen ilyen, tehát ilyen meleg szín. És nagyon halvány, nagyon halvány. Épp hogy. Ez para. Annyi, hogy ide még, hogy ne legyen ennyire üres ez a folyosó, mert annyira üres. Ide valamit be kell még rakjunk. Valami ijesztést. Hát, ha valaki elmegy arra. De mit? Hát túl van. Ez a barrel, ez... Itt be lehet rakni ide a barrelt? Mondjuk az durva. Hát rakjuk ide. Nem. Azt hittem be lehet rakni a barrelt. De a berölt még ide berakhatjuk a végén egy nagy ijesztésnek, hogy leszakad a kurva élet. Ezt rakjuk ide. Egy $1000 kerül, de rakjuk oda.
Én azt mondom, hogy legyen még itt a vége egy ijesztés, hogy bejönnek, egy hangeffekt. Akkor rakjunk ide logó hullát, az szevasz. Erre az oldalra is. Meg ide a falra. Ide a falra rakunk képet. Várjatok. Képecske, képecske. Ide a falra rakunk egy képet. Hello? Így. Meg. Az a gargoyle az nem. Az nem izé. Az nem jó. Üdv mindenkinek, amúgy szevasztok. A gargoyle azért nem jó, mert az nem riasztja el az embereket. Szerintem még a vér kéne. Vagy rakjunk be egy hát tököt az gagyi. Kereszt. Ez jó, mert a halottaktól, aki fél, az best fogsz fosni ettől a keresztől. Oda rakjuk. Na, hát ha nem lesz kedvük oda menni. És akkor itt a fény pedig legyen megint csak piros. Mondom, piros. Sas. Csak nagyon halványan. Épp, hogy csak látszódjon az a hulla. Én azt mondom, hogy ez egy állat. Na, jöhetnek. Nézzük az első kört. Még 8 perc, mire jönnek? Betekerem. Megtekerjük. És nézzük, hogy hogy működik. Várom az első vendéget. Ott jönnek. 9 perc. Aha, ott jönnek. Na nézzük. Én arra vagyok kíváncsi, hogy elmennek erre például, meg ilyenek. Ott ezek az embereink. Haj, nézzem. Micsoda? Bogaraktól fél, az időtől fél, az esőtől fél. Mi? Bogaraktól félnek? Ennek nincs fóbiája, nincs fóbiája, nincs fóbiája. Mi van? Ezek kik? Firtelen 100%. I want to go home. Na jó, erre kíváncsi leszek. És akkor a fejük fölött ez a pötty, ez gondolom, hogy mennyire vannak kiakadva? Hűha. Na ez jó. Oké, okay, kicsit beszartak. El sem mentek arra, az nagyon jó, hogy... Hűha, azt a kurva! Valaki nagyon beszart, valaki nem annyira. Nem mennek be a hullásszobába! Meghalt egy... Meghalt két ember! Meghalt... Meghalnak! Nem bírják! Nem bírják! Nem bírják! Ők ki fognak menni? Hatan meghaltak! Baszki! Figyeljetek, ez amúgy nem olyan rossz! Hat ember halott! De végén ő is meghalt. Várjatok egy kicsit. Össze kell gyűjtsem. Hát itt sorra halnak meg az emberek. De ő vele mi lett? Elment? Azt mondja, ez a világ legfélelmetesebb helye, és így elment. Shit. Oké. Okay. Ez ennyi volt. És akkor jó, mindjárt jön a következő hullám. Na várjátok egy kicsit. Nem figyeltem, kaptunk érte pénzt? Igen, az az én bajom, hogy nem jöttek be erre, meg itt se jöttek el balra. 3000-et kaptunk. Azt jelenti, hogy egyáltalán nem jöttek el erre, basszus. De miért nem jöttek el arra? Vajon mi, vajon hogy lehet őket arra rávenni, hogy meg eljönnek erre is?
az lesz, tudjátok, hogy mi lesz? Lehet, hogy ezt a falat, tehát meghagyom én ezt az attrakciót itt, ezt a snake-es falat kéne arrébb mozgassuk. Igen. Ezt a ki... Aha, ezt a falat kiveszem. Várjatok? Tudom. Ezt a falat, meg ezt a falat kivesszük. Ezt arrébb fogjuk mozgatni. Én nem tudom arrébb mozdítani ezt. Mert mi van? Hello. Jó. A snake-et viszont, és... Semmi baj, akkor mindent, ezeket remélem arrébb tudom mozdítani. Nem lehet arrébb mozgatni direkt. Upgrade-en is lehet őket? Na várjatok egy picit, micsoda? Ezt nem lehet upgrade-elni. Nem lehet arrébb... Uh-huh. Jó, akkor, hát viszont akkor muszáj vagyunk eladni őket, sajnos. Nem baj. Nem baj, ebből is van pénzünk valamennyi. Jó, na azt akartam csinálni, akkor lezárjuk ezt a részt. Hát most ez ilyen fura lesz, nem tudok mit csinálni. Ezt lezárjuk, most csak így ilyen gagyin, úgyse jön oda senki. A lényeg az, hogy akkor azt tudjuk csinálni, hogy itt viszont akkor ide rakunk sok hullát. Hát ebben a sarokban, nem? Tehát ennyi az egész. Tehát ide most rakunk hullákat. Kurva sokat, hogy azt lássák. Így, így, így. Itt vannak sorba lenni a hullák. Aki kész van a hulláktól, az már rögtön itt összefossa magát. Rakunk ide. Ó, nagyon jó pókháló. Az biztos azért jó, aki fél a bogaraktól. Az egyszerre fog kiakadni, mert vannak hullák és pókháló is. Végre ott a pókháló. Nagyon jó. Hullák, pókháló. Ezt gondolom, ezt se tudom arrébb mozdítani, mi? Nem. Nem baj. Nem baj, most már megcsináljuk jól. Mondom. Azt akartam volna megnézni pont, hogy hogy lehet upgrade-elni a hullákat, de nem fogom tudni megnézni. Ha! Azon a csücskén el tudtam kapni. Upgrade. Upgrade the current item fear amount from 0.75 to 0.95. Upgrades are non-refundable and do not carry over to other items of the same type. Ezt felupgrade-eltük. Upgrade-eljük még egyet? Ezt valami basszóra felupgrade-eltük most. Ekkora körbe fognak tőle befosni? Akkor lehet ez felesleges volt, nem? Mondjuk nem volt felesleges abban az esetben, hogyha Jani vagytok. Pillanat. És beraktok egy kurva nagy oszlopot ide, hogy mindenképpen elmenjenek ott amellett. Várj egy kicsit. Ez 15 dollárba kerül. Ez pedig 10 dollárba kerül. Hát akkor egyszerűbb egy ilyennel megoldani, mint egy oszloppal. Sok helyet volt. Hát azok az emberek ott bizony... Ott fognak kimenni a hullák mellett. Nagyon jó. 200. 200. Jó. Na ez megvan. Amúgy ez egy egész félelmetes szoba lett így. Hogy lebontottuk a falakat. Ez nem is rossz. Ez egy kurva félelmetes szoba így. Ott a... Ez nagyon jó lett. Na várjatok. Tényleg. Tök menő. De még valamit rakhatunk ide, vagy félelmetest. Nem nyílt ki valami? Azt nem figyeltem, mert 666, 200 hulla kell hozzá. Nem volt olyan, amihez kevesebb kellett? Vagy lehet, hogy ez volt az, ez most új, ez most nyílt meg?
Simán lehet amúgy. Na jó, akkor viszont annyi vagy, akkor ez megint csak egy felesleges rész, és megint nem fogjuk tudni arrébb mozdítani semmit se. Mert ez már lement egy körbe. Hát, akkor figyeljetek, itt hagyjuk. Vagy meg tudnánk valahogy se, hogy bemenjenek oda. Egy ajtó. Azon gondolkodom, hogy valahogy ide be kéne őket vezetni. De nem tudnánk. Meg lehet csinálni, de hogy? Hogy van ilyen félkerítés is, ez se rossz, így vezetni őket, hogy ne menjenek. De nem tudod őket? Igen, a hordót, ha kivesz. Baszki! Nem akartam. A hordót, ha kivesszük, igazatok van, akkor meg lehet csinálni. Így van, mert akkor ide, rakunk ide egy fél falat fogunk rakni, mert az ilyen menőn néz ki, nekem úgy tetszenek azok. Csinálunk egy fél falat. Nem is kell egész fal, egy fél fal. És akkor az útirány megadjuk. Így. Ott elférnek a mellett a hullam ellen. Nem? Dehogy nem. Jó? Jó. Ide rakunk még egy pókhálót. Ezen kelljen átmenjenek, nem? Legalább. Vagy legyen itt. Aki fél a bogaraktól, ugye, azt tudjuk. Jó. Jani, fel tudod őket oldani, mert a hullaszám alatt írja, hogy mennyi fog kell hozzá, és neked sok fogad van. Hullaszám, fel tudom őket oldani. Ne szopass. Oh, tényleg, baszki. Menj már! Ezt végig kell gondoljuk. Fel tudjuk oldani a... baszki, ez kurva jó. Ez bohóc. Creepy hands. Az is jó amúgy. Figyeld, jó, az egy dolog, hogy az előbb volt bogár. De nézzétek, ezek csak scary dolgok. Ez terrifying a nest. Terrifying a skeleton grave scare. Hát ez kéne a végére. A végére egy ilyet nem csinálunk? 12 fog, az lófasz. Vegyük meg. Hát megnézzük, hogy van-e valami menőbb. 50 fogért? Ja, jó. Várjatok már, de ez kurva jó. Ez kurva jó. Ez nagyon drága, de ez kurva félelmetes lenne a végén. Nem? Basz, én nem tudom, annyira nehéz dönteni. Inferno Nightmare. $5,000. Mi van? Hú, ezek jók. És most elbaszom az összes pénzt. De nekem tetszik ez az üldözős. Ez az üldözős a végére nagyon menő lenne. Na jó. Várjátok, ez mennyi? Ez 50 fog. Ez is easy amúgy. Figyeljetek, 75 fog ez a nest. Ez biztos valami kurva félelmetes lehet, ez a sok pók. 13 fogért én megveszem ezt a kibaszott izé bohócot. Hát ez már eleve egy para cucc a bohóc. És a bohócot fogjuk berakni. A bohócot fogjuk berakni. Tehát ide bejönnek ebbe a szobába, és ezt a szart, ezt eltüntetjük. És ide berakjuk a bohócot. Ide fogjuk berakni a bohócot. Csak kérdés, hogy eljönnek-e odáig. Vagy leszarom az ablakot. Biztosra kell menjünk. Hát ez kurva para lesz! Ez kurva para lesz! Ez nagyon jó.
És még nézem, hogy mi van még. Van egy ilyen félelmetes, ilyen a 25. Kell nekem ő. Kell nekem a Ghost of the Butcher. Én azt mondom. Csontba is kerül, nem csak fog. És ez mennyi csontba kerül? Ez 50 fog. Mi az, hogy... Na várjátok, mert lerakni ezt a szart? Figyelj, nem baj, én megveszem ezt a félelmetes genyót. Kell nekem az ijeszgetés a végén. Nincs annyi. Igen, igazatok van. És a csontot meg abból tudunk gyűjteni, már látom. Ebbe is kerül. Jó, nem baj, van egy bohócunk. Na, tök mindegy, figyeljetek. Van egy bohócunk, azt kell még eltervezni, a világításokat kell eltervezzük. Én szerintem kiakasztom az embereket, oda még rakok be egy izét. Ide valami még kell ebbe a sarokba. Az a sarok annyira üres. De valamit még rakjunk be. Figyelj, a pókháló az jó, mert aki fél a izéktől, az már eleveit kiakad az elején. A pókoktól. Szerintem ez egy tök jó dolog. Jó, így. Lehetne egy kicsit több vér még. Vér. Jó, ez a rész a tök felesleges amúgy, de mindegy, de ez így jó. Igen, ide lehetne még valami. Hulla az már uncsi. Rakjak ide egy izét, srácom. Rakjak ide egy hordót, mert ennek nem veszük használt ennek a izének. Ide egy jó lesz, ezek meg fognak halni. Emberek fognak meghalni, srácok, itt most, ezt most mondom. Még ráadásul fény sincs így. Be fognak szarni. És ide rakjunk egy kis fényt. Ide rakjunk egy fényt. Ide kell egy fény. Várjatok. Nem. Jó. Na, igen, így jó. Ide át, ez meg fognak halni. Hulla, bohóc. Egyszerre, aztán a kezek, aztán hullák, aztán megint ez a kurva izé. Srácok, végük lesz. Még ezt felupgrade-elem, még pluszba a végén. Hagyj legyen még durvább. Jó. És... Én azt mondom, hogy most jók vagyunk. Szerintem most megnézhetjük. Nézzük. Hogy pörögjön az idő. Én szerintem most jók vagyunk. Szerintem be fognak fosni. Én legalábbis nagyon remélem. Meg remélem jól döntöttünk, hogy amiket megvásároltunk. Amúgy kár, hogy nem tudunk végigmenni FPS-be, olyan szívesen végigmennék a pályán. Biztos para. 2 perc. Aztán nézzük, hogy kik jöttek. Jó. Na ők, ezek már kékek. Fél a villámlástól, a vértől. Az véged van. Ennek nem tudjuk. Nem tudjuk. Ez a hangoktól fél. Hát akkor ez... Ez a kettő biztos, hogy hal. Ezt most mondom. Júj! Kurva jó ez a játék! Esküszöm! Na nézzük. Aha, már beszart valamitől. Ha, igen. A pókok. Vér. Ő mitől fél? Semmitől se fél. Basszus, várjál, ezek nagyon bírják most.
Mi a szar? Nem halnak! Hogy? Baszik, nem halnak! Ez gond. A kurva életbe. Hát ez nagyon nagy gond. Hagyjuk be a második körösöket, ez hogy? Amúgy láttátok, hogy mennyire kiakadtak a hullák? Több hulla kéne. Hát ez már ennyi. Ez már ennyi, ez már lement. Micsába ez nem jött össze. Senki nem kap. Ki kell használják a ház többi részét is, amúgy valószínű, igen. Túlságosan ide, hát igen. Jó. Építünk még. Nincs megállás. Percig sincs. Csinálunk még, ne aggódjatok. Csak szar, mert így nem fogunk tudni upgrade-elni. Több vér is kell. Több hulla kell, több vér kell, több hulla kell. Kell. Indulva vér kell. Jó lesz. Temetőt is csináltunk amúgy simán. Aki Halloween fóbiás. De hogy ez, hogy nem... Amúgy láttátok, hogy az a gond, hogy ez az attrakció például olyan, hogy időzáras. És mindegyik. Tehát lehet, hogy amúgy a bohócból többet is be lehetne rakni, mert beszarnának tőle, értitek? Tehát hogyha most ide beraknám még egy bohócot, valószínűleg kurva jól járnánk, mert akkor több... Tehát olyan úgy kell gondolkozni, mint egy Tower Defense game-nél. Nem lehet a szőnyegre rakni. Ez így para. Még valószínűleg fejleszteni is kéne őket. Több hangeffekt kell. Igen, amúgy tényleg az van. Fejlesztjük őket. Csak már most az a baj, nem nagyon kap... Ez most még félelmetesebb lesz most. Sőt mi, több. Nem, ennyire ne, ennyire ne. A kígyókat lehet fejleszteni? Azt nem lehet. Van még itt, ezt lehet fejleszteni, a hangeffekteket. Ennek most a hangján nem fejlesztenék nagyon. Hullát? Azt lehet viszont. Itt eleve legyen egy kurva félelmetes hulla. Próbáljuk meg. Csak van drága fejleszteni amúgy. Elalakban kell fal a nagy vér köré. Hosszabb legyen az útvonal. Ja, ide gondolod? Hogy így valami... Ja, hogy így? Hát azt már most nem csinálom meg. Nem csinálom meg, piszok, ne alakulj be azért, mert itt annyira zsúfolt a tér. De értem miért mondod, mert például ezt ki se használják, tehát ideig el se jönnek. Hát mondjuk éppenséggel megnézhetjük, hogy tudunk-e csinálni ide egy kis fél falat. Egy fél falat. De ez meg a bohócot fogja. Lehet, hogy két... Lehet, hogy jobban feltöltődik a bohóc. Várjál! Igazatok van amúgy. Mert így ettől is be fognak fosni ettől a hullától. Nem, ez így már jó. Ez így már jó is. Isten igazából, várjál már, ez nem is kell. Mégse. Nem kell, hello. Ez már jó.
Ez már jó, mert akkor nem mennek, tehát így akkor mennek itt egy ilyen cuccot, egy ilyen ugalakot. Ide rakjuk valami hangos cuccot. Tudunk-e olyat rakni? Nem tudom, mert nem tudjuk kinyitni, az a baj, ezeket nem tudjuk kinyitni, mert nem sikerült megölni őket. Viszont több hullát tudunk rakni, az mindenképp kell. Én úgy vettem észre, hogy ez nagyon bejött a hulla. Hát itt végig ilyen hullák. Annyi van, hogy még esetleg tudjuk fejleszteni ezt a bohócot. Jaj, ennek akkor ott a rádiusza, látjátok? Ezt most vettem észre. Erre is kéne figyelni, bassza meg, mert gyakorlatilag a falban van. Ha upgrade-eljük, akkor nagyobb lesz. Hát így már bele fognak menni. Az para. Szerintem így a hulla amúgy már... már jó lesz, látjátok? Én itt megveszem az ezres upgrade-et. Ez most jó lesz itt. Ez mennyi? Oda basszunk, még egy rakd a sarokba a bohócot. Melyik sarokba? Milyen sarokba? Az baj, mozgatni már nem nagyon tudom. Szerintem jó lesz így. Na, azt nézzük még meg, hogy esetleg ide valamit még tudunk-e csinálni. Lehet csinálni még egy ilyen lábas cuccot. Mielőtt kimennek, hogy érezzék az energit. Egy ilyet. Így. Várjatok. Elfogyott a... mindjárt elfogy a pénzünk, nem baj. Percig se aggódjatok. Minden a legnagyobb rendben van. Mindent az ijesztésekért. Kénytelenek átmenni ezen a szobán. Bazzik, ezt is lehet fejleszteni, ezt nem láttam. Shit. Hát akkor fejleszünk már eleve ezt is. Jó, legalább ezeket upgrade-eljük fel. Mindent fel-upgrade-elek egyesre legalább. Na nézzük. Na figyeljetek. Na nincs annyi? Nincs. Na most, most jön. Nézzük. De most amúgy szerintem optimalizálva lett a hely. Csak most, hogy a kettes wave nem szar, de a hármas wave mitől fog beszarni? Várjatok! Én azon gondolsz, hogy itt nincs fény. Még ezt rakhatunk be, még jönnek. Van 5 perc. Na! Nézzük, nézzük. Tekerem. Tudom, hogy nem pörgött az idő, mert állítottam a fényt. Az a baj, hogy az előző kör, a kettes körben meg kellett valami mindenkit ölni. Esküszöm, azt gondoltam, hogy mindenki meg fog halni. Hát milyen kurva izék ezek? Ez egy ember, két ember, három ember, négy ember, öt ember, hat ember, hét ember, nyolc... az nagyon nagy baj lesz. Nézzük a fóbiákat. Nem tudjuk. Nem tudjuk. Doki. Vírusok. Pók. Vagy mi az? Kígyó. Baktérium. Milyen baktérium? Ezek nem is félnek a vértől, meg ezektől. Ajaj. Ajaj. Amúgy valaki fél.
Ú, a kígyótól valamelyik nagyon fel. Hű, nagyon jó. Olyan, hogy mindjárt meghal valaki. Ott meg is halt. Nagyon jó. Nagyon jó volt így, nagyon jó volt így. Kettő halt. Ezért nem fognak meghalni, ezek nagyon bírják. Ezek nagyon bírják, bassz. Ott még egy halott, jó. Ez mi az az exit? Ilyenkor mi történik? Ilyenkor mi történik? Ez az exit van a fejükben, akkor el akarnak menekülni. I think they might have tried to kill me. És ezek le is nullázódtak teljesen. Hát ők egész egyszerűen el tudnak menekülni. Értitek ezt? Én nem vágom. Ezek fél az esőt és közben esik az eső. Basszus, ezek annyira kicsi mullott. Nem tudom még ide berakni nekik valamit. Nincs pénzünk, mi? 2000 dollárunk lett. Ha valamit rakjuk már be nekik, még ijedjenek már meg még egyszer. Egy bohócot. Meg is halt ő! Jó! Felfedezzük a bohócot. Halott! Halottak! Jó! Na! Ez jó kör volt! Ez jó kör volt! Jó! Sorry if I loved, it was so bad! Majd összeszarta magát, értitek? Majd összeszarta magát a csávó! Na! Pénzünk van! Fogunk van, csontunk is van. Tudunk venni plusz ijesztést. Mennyibe kerül ő? 1500. Nincs annyi bónunk. Nincs annyi bónunk, bazd meg. Ez mondjuk meg tudjuk venni. Ez is vicces lehet. Most jönnek a rendőrök? Amúgy. Én ezt még itt megveszem. Én ezt még itt megveszem itt közben még. Itt a végén, legyen már egy ilyen ijesztés. Jó félelmetes. Jó, meg... Ubazeg. Meg kell öljük a rendőrt! Vagy mi a fasz? Az mi a rendőr? Az a... Mit sem? Ez nem fél nagyon ez a rendőr. Hát kiszaladt. Nyomoz. Bazzik, a rendőr megnézi, hogy maradt egy csont. Vágjátok? Lehet, hogyha maradt volna csont, amit nem veszek fel, akkor... Óbazzik, közben elindult az utolsó Squid Game-es kör. Na jó, upgrade-eljünk fel mindent is. Mindent is. Ez kettes. Itt a hullákat akarom. Upgrade-eljük. Még simán belefér, simán. Hármasra upgrade-eltem. Jó, félelmetesre upgrade-eljük. A lába, véres lábat. Jó, kettes. Véres lábad, kettes. Véres láb, kettes. A hordó, ez jó, mert nagyon szarjon ebben nagyon. A trapdoorunk az, az amúgy van olyan, hogy trapdoor, de az nekünk nincs itt van. Nyissunk még ki valamit, mert végülis végig kinyithatnánk egy szkert. 200 bónba kell, ez nincs annyink. Már nincs annyi, 150 bón, nincs annyink, basszus. Hát remélem, hogy ez a graveyard lófasz behozza. Ez a graveyard lófasz, ez csak behozza nekünk. Rá, még egy upgrade-et adjunk rá? Hát a végén ezen múlik. Én elköltöm az összeset, nézzük meg. Annyi, hogy még ide talán rakok egy hullát.
Még azt csináljuk már meg. Ide, ebbe a sarokba még simán elfér egy. Ide. De már nem tudjuk upgrade-elni. Jó. Zárjam le a kijáratot? De miért? Az olyat lehet? Nem lehet, azt nem lehet lezárni. Mondjuk így igen. De ez mi? Hát így nem fognak tudni kimenni. Vagy ott elférnek? De ott elférnek. A logó kezekhez, kell egy fal, mert nem mennek rajta végig. Ide. Rakjunk egy falat? Lehet igazatok van amúgy. Jó, rakunk ide egyet. Így már végig fognak menni mindenképp a lógók ezeken. Így jó. Viszont ide én nem értem, hogy miért rakunk falat, azért csak nem kéne. Figyeljetek, nézzük meg! Megnézzük meg, kikkel van dolgunk, várjatok előbb. Kik ezek? Ez nem szereti, hogyha hozzáérnek, ha... Jó, boszorkányoktól, hát nincs boszorkány. Senkiről nem tudunk semmit. Shit. Beragadt ez a... Jó. Hát... Indítsuk el. Eleve most upgrade-eltük. Hogy ne lássák az exit táblát. Azért van a fejük fölött az exit tábla, mert látják. Aha, most a rendőrség üzen nekünk, hogy mindent rendben találtak, elnézést, hogy zavartak. Hát mert ugye ezek az emberek meghalnak és nyomoznak. Na jó, várjatok. Igazatok van, lehet, hogy az exit tábla miatt van ez az egész. Lehet, hogy ide, hogyha raknék egy falat, de nem jó, mert nem tudunk falat rakni már. Látok már most, miért nem tudunk építeni? Már nem tudunk építeni. Ebben a körben már nem lehet építeni. Bassza meg, lehet igazatok van, hogy az kellett volna. Guests are unable to reach the exit. Várjatok pillanat. Várjatok. Na most. Mi a gond? Ne, elkurtuk. Mi a gond? Ide be... Megakadnak itt. De miért? Az előbb végigjöttek, nem? Az előbb végigjöttek. A második fal a kezeknél. Ez a gond. Shit. Bejöttek. De miért ilyen kurva gyorsak? Ja, mert ilyen gyorsan nyomom. Csak mondom, hogy ezek semmitől se szarnak be. Semmitől se szartak be. Nem fog meghalni.
Bassza, ő mindjárt meghal. Meghalt. Shit. Tényleg az exit felirat menti meg őket, igazatok volt, hogy nem jó, hogy látják, hogy exit. Meghalt. Bassza meg! Hát na! Még egy hulla. Valamennyi összejött! Ez itt mit csinál? Ez itt mit csinál? Ő mit csinál itt? Beragadt? Beragadt? Beragadt. Game over. Bassza meg. Hát srácok. Early access coming soon. Én azt kell mondjam nektek, hogy ez kurva jó az a játék. De tényleg, nem tudom, nektek tetszett? Nekem nagyon bejött. Jó volt. Nekem nagyon bejött, kíváncsi leszek, hogy milyen lesz még. Ez epic volt. Ez epic volt ez a game. Nekem nagyon bejött. Érdekes, ötletes wishlistem van. Ha akarjátok, nyomhatunk majd egy... majd a végleges verzió egy streamet. Mert amúgy el vagyok vele. El lehet lenni. Ja, meg ez egy demo volt, azért ne felejtsük el. Ahhoz képest azért el voltunk vele egy nem tudom mennyi ideig, de jó volt. Na, srácok, figyeljetek! Legyen ennyi mára, megnéztünk 3 demót. Van még amúgy 2, amit elraktam, de... Nem baj. Majd, ha megjelennek a játékok, játszunk velük. Egyelőre legyen ennyi. Bár amúgy, várjatok. Péntek az 17-e. Hát akkor pénteken basszus, még megnézzük azokat. Mert még van 2 cucc, amit így nagyon szívesen megnéznék. Akkor legyen pénteken, na. Pénteken on. Nagyon jó. Ha meg szarok leszek a péntekiek, akkor nyomjuk a Horror Tycoont levezetésnek. Na jól van, srácok. Nagyon köszönöm mindenkinek a támogatást. Ezer bocsánat, hogy ennyire lemaradtam a dolgokkal, de elvitt ez a játék. Atesco, Tedhun, Hazák, Flaghunter, Vamo, Korti, Billen, Alex B, Dantes, tök össze a rédet, Gayfish, Csanya, The Marvár, Enamo, Gabesz és Titkos Gyilkos, köszi a támogatásokat, köszi mindenkinek mindent. Remélem tetszett nektek ez a mai kis demo session, lesz még ilyen, mindenképp, és egyelőre legyen ennyi. Holnap reggel Pistivel és Balázsra találkoztok a Happy Hour-ben. Minden nap este 6 óra The Quarry. Minden nap este 6, ne felejtsétek, a YouTube-on megy a végigjátszás. Ahogy így nézegettük Danival, szerintem jövő hét kedd, szerda körül lesz vége. Nagyon úgy néz ki eddig, de lehet, hogy tévedek és hamarabb, majd kiderül, de addig biztos, hogy lesz. A hétvégén is végig lesz The Quarry. És ezen kívül ne felejtsétek péntek este, akkor visszatérek, és még nyomunk egy ilyen valami horrorozást, vagy valami hasonlót, jó? Na, legyen szép estétek, köszi, hogy itt voltatok, köszi mindent. Elbúcsúzom tőletek, talizunk majd. Ha más nem a Quarry-ban, Quarry. Szevasztok.